Én azzal egyeztetek a külügyminiszteri tanácsok előtt meg után az ott meghozott döntésekről, vagy az ott meghozandó döntésekről, akikkel Magyarország szempontjából fontos egyeztetni. Szergej Lavrov köztük van? Hát hogy? Hát Magyarország számára Oroszország egy fontos együttműködő partner. Hétfőn Sárváron tartott kampánygyűlést Szijjártó Péter külügyminiszter. Itt van ez az újabb akció, kiderül, hogy egy magyar újságíró közreműködésével külföldi szolgálatok lehallgattak engem, Magyarország külügyminiszterét. A helyzet az az, hogy óriási titkokról rántják le a leplet. Nyilvánosságra került egy hangfelvétel leírata, amiben állítólag 2020-ban Szijjártó Péter arra kéri Szergej Lavrov orosz külügyminisztert, hogy hívja meg Péter Pellegrini szlovák miniszterelnök jelöltet Moszkvába, hogy ezzel segítse a szlovák szocialista párt kampányát. Nem érzi úgy esetleg, hogy akár az európai szolgálatok, akár a magyar szolgálatok cserben hagyták önt így, hogy nyilvánosságra kerülnek ilyen beszélgetések? Hát nézze, nekem olyan nagy illúzióim az európai titkosszolgálatokkal kapcsolatban sosem voltak. Én azt durvának tartom, megmondom őszintén, hogy egy Európai Uniós tagország külügyminiszterét így lehallgatják. Meg tudja erősíteni, hogy az a szöveg, ami megjelent ma Panyi Szabolcs Facebook oldalán, az hiteles? Ez elhangzott ön és Szergej Lavrov között 2020 februárjában? Hát nézze, de nem az a helyzet, hogy engem lehallgattak. Hát erről ír ez az újságíró itt hosszasan, hogy a külföldi szolgálatok milyen információkkal látták el őt az én telefonbeszélgetéseimről. Hát ő beszél róla. 11 és fél éve vagyok külügyminiszter, meglepődne, hogyha megtudná, hogy engem hány külügyminiszter, meg államvezető keresett meg azzal, hogy egy másik ország külügyminiszterével, meg állami vezetőivel hozzak össze telefonbeszélgetést, találkozót, tárgyalást, és hogyha ezek nem ellentétesek, vagy nem voltak ellentétesek a magyar nemzeti érdekekkel, én mindig segítettem. Ebben meglepődne ön is, meg a Panyi úr is, meg a titkosszolgálatok is, hogyha megtudnák, hogy hány ilyen volt az elmúlt időszakban. Akkor meg tudja erősíteni, hogy ön tényleg azt kérte Szergej Lavrovtól, hogy hozzon össze egy találkozót a szlovák miniszterelnök jelölttel, akkor azért, hogy segítse az ő kampányukat Szlovákiában? Igen, most úgy csinál, mintha valami nagyon új dologról lenne szó. Hát 2 éve ugyanez a hír már megjelent. És akkor én világosan reagáltam, hogy ez a diplomácia egyik lényege, hogyha segítséget kérnek tőled, és az nem ellentétes a te nemzeti érdekeddel, akkor segítesz. A szlovák választási kampány érdekében, tehát ennek a pártnak az érdekében hozta össze ezt a találkozót? Én a nyilvánosság előtt is világosan beszéltem akkor arról, mind a szlovák, mind a magyar médiában, hogy a közép-európai együttműködés az a magyar külpolitika egyik fontos célkitűzése, és hogy egy szuverenista kormánnyal mindig könnyebb együttműködni, mint egy Sorosék által finanszírozott kormánnyal. A Szijjártó Péter és Szergej Lavrov közötti beszélgetés leíratát egyébként Panyi Szabolcs oknyomozó újságíró hozta nyilvánosságra. Azután, hogy a Mandineren nem sokkal korábban megjelent egy TikTokban készült hangfelvétel, amin Panyi Szabolcs beszélget egy forrásával, és ebben azt mondja neki, hogy információja van arról, hogy európai titkosszolgálatok lehallgatják az oroszokat, és így juthattak hozzá Szergej Lavrov és Szijjártó Péter beszélgetéséhez. Külföldi forrás, akiknek vannak telefonbeszélgetéseik, egy Európai Uniós országnak egy állami szerve, megadtam nekik 2 számot, mondták, hogy ők is ezt a 2 számot látják, és nincs most te kívül kaptad meg az én számomat? A te számodat. Tőled kértem el a számaidat, a te számodat meg a Péterét, és akkor én csak azt kérdeztem meg, hogy ezen a 2 számon kívül látnak-e harmadik számot. És akkor mondták, hogy nem, ezt a 2 számot látják. Ők nem a Pétert, nem téged. Figyeltek? Hát itt. De mi csapatunk nem mert? A kormánymédia ezután arról kezdett el cikkezni, hogy Panyi Szabolcs segítségével tudták lehallgatni Szijjártó Pétert ezek a szolgálatok. Ugye ön azt mondta, hogy önt hallgatták le. De hogy ezt honnan tudja pontosan, mert ugye abban a hangfelvételben, ami a Mandineren megjelent, ott Panyi Szabolcs azt mondja, hogy nem önt hallgatták le, hanem az oroszokat. Hát ezt döntsék el önök. Hát én is ott voltam. Hogy elképzelhetőnek tartja, hogy itt nem önt hallgatták le ezek a szolgálatok, hanem az orosz külügyminisztert, és akkor úgy került ebbe ön is? Én nem tudom, mi elképzelhető. Én azt tudom, hogy van egy magyar újságíró, aki az én telefonszámommal házal titkosszolgálatoknál, külföldi titkosszolgálatoknál. Ezt kell kideríteni, hogy ez hogy lehetett. Mindegy az, hogy most az orosz vagy a kit hallgattak le. A másik hír, ami hétvégén jelent meg a Washington Postban, hogy Szijjártó Péter az uniós ülések szüneteiben rendszeresen egyeztet Szergej Lavrov orosz külügyminiszterrel az ülésen elhangzottakról. Én azzal egyeztetek a külügyminiszteri tanácsok előtt meg után
az ott meghozott döntésekről, vagy az ott meghozandó döntésekről, akikkel Magyarország szempontjából fontos egyeztetni. Szergej Lavrov köztük van? Hát hogy? Hát Magyarország számára Oroszország egy fontos együttműködő partner. Például az energiaellátás szempontjából. Vagy mondok önnek más, 2020 környékén például a Sputnikot onnan kellett megvásárolni, mert a von der Leyen féle megrendelt mennyiségek nem jöttek, nekünk meg be kellett oltani a magyar embereket. Szoktam egyeztetni olyan fontos partnerekkel, mint a törökök, mint az izraeliek. Szoktam egyeztetni az amerikaiakkal is, akkor, hogyha van olyan fontos kérdés az európai tanácsüléseken, ami érinti mondjuk a magyar-amerikai együttműködést. Szoktam egyeztetni indiaiak. Szóval minden olyan fontos partnerünkkel szoktam egyeztetni, akikkel való együttműködésünket érintik az ott születendő döntések. De ebben nem tudom, hogy tényleg mi az annyira különleges. Ez a külpolitikának, a diplomáciának a lényege. Az egész azért baromság, mert ezt úgy próbálják beállítani, mint hogyha itt valami óriási titkok kapcsán valami olyan dolgok derülhetnek ki bárki számára, ami egyébként nem derülhetne ki a tanácsülésen. Nem erről van szó. Még egyszer elmondom. A tanácsüléseken egy csomószor születnek olyan döntések, amelyek befolyásolják Magyarország együttműködését a más országokkal. És erről én egyeztetek mindig, legyen szó gazdaság, energia, egészségügy, bármi, hát muszáj, hát nem szigeten élünk. Donald Tusk lengyel miniszterelnök és a volt litván külügyminiszter azt mondták, hogy hozzájuk már korábban jutottak el információk azzal kapcsolatban, hogy a magyar fél az oroszokkal megoszt információkat. És csak hogy ők azt mondják, hogy emiatt ők korlátozzák is azt, amit elmondanak ezeken az üléseken, ahol ott van Magyarország. Igen, de ennek a hülyeségnek ne higgyenek, azt javaslom. Tehát ha volt olyan külügyminiszter kollega, aki marha hosszan és marha sokat és marha unalmasan beszélt, akkor az pont a Landsbergis volt. Az annyit beszélt minden tanácsülésen, hogyha nem tudom, hogy ha ezzel már moderálta magát, meg rövidített, akkor nem tudom, mi a Kalevalát akarta volna felolvasni, vagy mit akart volna. Hát, tudom, hogy az nem litván, mielőtt még majd leírják. Vagy nagyon hosszú könyveket akart felolvasni, vagy nem tudom. Hát ha az az önkorlátozás, amit ő csinált, akkor a 3 percért 15 percre ki kell bővíteni a felszólalási időkeretet. Szóval ne üljenek fel az ilyen hülyeségnek, azt javaslom. Tart attól még további telefonbeszélgetéseinek a információk, hogy elhangzottak nyilvánosságra kerülnek? Azért nem tartok semmi ilyesmitől, mert amikor én külügyminiszter kollégákkal beszélek, én ugyanazt az álláspontot képviselem telefonban, ugyanazt az álláspontot képviselem tanácsüléseken, és ugyanazt képviselem itt önök előtt. Hát ha valamivel nem vádolhatnak, még önök se, akik aztán igazán utálnak engem, azzal nem vádolhatnak, hogy mondjuk ne lennék egyenes és őszinte. Hát mikor hagytam kérdőjeleket a saját mondani valóm kapcsán? Hát mikor hagytam őket kétségbe, hogy mit gondolok? Nem kéne körültekintőbbnek lenni, amikor bizalmas telefonbeszélgetéseket folytat, hogy ezeket ne tudják lehallgatni esetleg más szolgálatok? Most én vagyok a hibás azért, mert egy külföldi titkosszolgálat lehallgatja egy EU-s külügyminiszter beszélgetést, azért ne forduljunk mellé idáig, én azt hadd kérem még önök sem.